Az előző videónk egy Lidus hibridnek a karbantartásáról szólt, és már akkor beszéltem róla, hogy ez tulajdonképpen egy tartós teszt, tehát ez a készülék több mint másfél évig üzemelt hőszivattyús üzemmódban 53 fokos teljesítménye, vagy 53 fokra beállítva. A fogyasztási értékeket azt végigmértem, úgyhogy így tulajdonképpen van egy elég részletes mérési listám, hogy mikor mennyit fogyasztott a készülék. Általánosságban azt lehet elmondani, hogy használat szempontjából nagyjából egy éven keresztül a készüléket azt 2-3 ember használta, utána a következő fél évben pedig inkább 4-5. Az 53 fokos víz 100 literes tartály esetén szinte minden alkalommal elfogyott, tehát majdnem teljesen elhasználásra került, így teljes feltöltési ciklusokkal dolgozott a készülék. Az átlag, a napokra visszaosztott átlag az úgy néz ki, hogy napi 1,7 kWh fogyasztott el, 37 forint most az áramnak kilowattja, tehát ez meglehetősen gazdaságos, ezt egy hónapra felszorozva 2000 forintos átlag jött ki, ami bőven alulmúlja a többi készüléket, vagy ha onnan nézzük, felülmúlja, hogy sokkal gazdaságosabban működik. Nyilván ez egy A-energia osztályú készülék, ezt el is várjuk tőle. Az utóbbi időben ugye megnövekedett a felhasználói igény, így egy picit több lett a fogyasztás. Ha visszabontom az utolsó időszakot, most már télies időszak van, hűvösebb van, tehát nem egy nyári, 1 perces pacsálás van, illetve a bejövő víz hőmérséklete is jelentősen hidegebb, így ez nyilván jobban visszahűti a készüléket. Mostanság olyan 2,6 kW a napi fogyasztás, ami azt jelenti, hogy a havi villanyszámla az 3000 forint. Tulajdonképpen 3000 forintból állítjuk elő a napi 100 liter melegvízünket. Nézzük, hogy hogyan is működik a hőszivattyú. Ezen a kis ábrán látszik, hogy van egy körforgás, tulajdonképpen pár apró alkatrésszel. Hát én nem vagyok ennek szakembere, úgyhogy csak egy lebutított verziót mondok. Aki jobban tudja nálam, annak úgyis irreleváns ez az információ, aki pedig új információként szembesül ezzel, nekik talán érdekes lesz. A lényege az, hogy van egy hőcserélő benne, aminek az a dolga, hogy egy ventilátor által beszívott levegőt keresztül szív ezen a készüléken, és ezáltal tulajdonképpen előmelegíti hűtőközeget, ami benne áramlik. Majd ez odaér a kompresszorhoz, ami összepréseli, megnövekszik a hőmérséklete, ezt a hőmérsékletet úgynevezett kondenzátoron adja le, ami itt látszik fölöttem, hogy a készüléknek az alján, tulajdonképpen az alsó egyharmadában körbe tekert alumínium spirál, ami átadja a hőt. Ott történik a hőleadás, és utána megy egy expanziós szelepbe, ami tulajdonképpen visszahűti még jobban ezt a gázállapotú történetet, és innen már folyadékként indul újra ez a körforgás. És a levegőnek a hőmérséklete az magasabb lesz, mint amire ez a szelep lehűtötte a hűtőközegünket, így a levegőből tud energiát kinyerni, amit aztán a kompresszor újból megmelegít azáltal, hogy összesűríti, és ez így megy körbe-körbe. Azt már tudjuk, hogy mennyi a fogyasztása ennek a készüléknek. Most az a kérdés, hogy ez gazdaságosnak minősül-e, vagy sem. Hát van egy pár számadat, amivel érdemes számolni. Ezeket a készülékeket 80, illetve 100 literes űrtartalommal árusítják. A 80 literes olyan 145 000 forint környékén lehet megvásárolni, a 100 literes az olyan 150 000-től indul, ha akciós az ára, ha nem, akkor inkább a 170 000 forint a realitás. Egy hagyományos készülékhez mérten, ha már egy B-energia osztályú készülékbe gondolkodunk, azoknak az ára 80 000 forint környékén van. Ez annak a duplája, viszont a fogyasztása a fele. Van egy úgynevezett COP érték, ami azt mutatja meg, hogy mennyi bevitt energiából mennyi energiát tud kivenni a készülék. Ez úgy néz ki, hogy a 80 literesnél az 2,02 a COP, a 100 literesnél 1,89, ez csak a hőszivattyús üzemmódra igaz. Ez azt jelenti,
hogy tulajdonképpen 1 kW bevitt energiából 2 kW-ot fűtési energiát állít elő, amiből 1 kW az ingyen van, hiszen azt a levegőből elnyert hő biztosítja. A karbantartási költsége van ennek a készüléknek, még főleg, hogyha a garanciát meg akarjuk őrizni, ez éves szinten ilyen 25 000 forintot jelenthet, de a fogyasztási értékek, amikkel számoltunk, tehát durván ugye 3000 forintos spórolást tud ez a készülék havonta a B-energia osztályhoz képest. Ezt ugye, ha felszorozzuk, akkor ez 36 000 forint évente. Mondhatnánk, hogy oké, de ebből elvisz 20-25 ezret a karbantartás, de ez igaz az egyéb mondjuk B-energia osztályú készülékekre is. Tehát ha azt is karbantartjuk, annak is hasonló a költsége, úgyhogy így érdemes megvásárolni ezt a készüléket, mert azt lehet látni, hogy ezzel a 36 000 forintos különbséggel tulajdonképpen már 2 év alatt nagyjából ott tartunk, hogy az árkülönbözet visszajön, és a harmadik évtől már mindenképpen spórolunk, illetve nyereséget termel, ha innen nézzük. Egy B-energia osztályú készülék az 1280-1300 kWh fogyaszt az energiacímke tanúsága szerint, még itt a 100 literes készülék az csak 652 kWh, ami ugye 1,7 környékére jön ki naponta. Nagyjából ezeket az értékeket az előbb is tudtuk prezentálni. Úgyhogy a megtérülési időszaka az ilyen mondjuk durván 3 év. Ha ezt karbantartásokkal együtt csináljuk, akkor ez ugye garanciális időszak, tehát nincs az, hogy meghibásodik a készülék másfél éves korában és kidobhatjuk. Persze sok esetben javítható, de miután hőszivattyús, ezért a hőszivattyús rész javítása az nem annyira egyszerű és nem is olcsó, úgyhogy érdemes a garanciára, illetve a garanciális karbantartásokra is hangsúlyt fektetni.